Csak Gabi! Ja? Abot még elfelejtem, bazdom. Peti, te vagy a legszebb már. Menj már masszával, kurva kameránnal ennyi. Amivel? Csak azért, mert te vagy a Boris, tedd a keverj! A büdös kurva anyját bassza, rettenetes geci kicsom. Miért bassza? Ki van? Hallott, hogy megy a Youtube-ra van. Na mire fogadjunk? Vagy data.hu, azt mindenkinek megadom, hogy le tudja tölteni. Tényleg, ezt fel tudom tölteni. Tényleg, tetsző. 3 GP-be. 3 GP-be. Peti a legszebb. Mellettem Eliza, igen. Bújós, te megfigyeld Bandi eszközzel. Ne kommentáltál. Bandi eszközzel. Kockas. Oké, azt szeretem. Bandi? Tízmos kockas azon. Tehát tudod azért